Mailing list. Hogyha akartok tudni, hogy mikor jön ki a könyv, akkor fel lehet iratkozni a levelező listánkra. You will not get an immediate email confirmation, but we will have your name. Nem küldünk azonnali visszajelzést, de meg lesz a neve. This is also same for the mailing. Very ugyanaz itt is, igen. modern. Modernnek vagyunk. So some people, their working life and their spiritual practices are not in balance. This is a big question we get all over the world. De vannak olyan emberek, akiknek a munka, tehát a professzionális életük és a lelki életük nincs egyensúlyban. Ez egy olyan kérdés, amit az egész világon feltesznek. So this is where you can get career success and harmonious balance between your career and spiritual life. Tehát, hogy itt lehet a karrieredben sikereket elérni, és a lelki életeddel együtt, tehát, hogy ezt így egyensúlyban tartani. So I'd like you to imagine that for yourself and the world, Szeretnének, hogyha elképzelnétek, hogy számotokra és a világ számára. Szeretik, amit termelnek. they're making a meaningful contribution to society, Egy jelentőségteljes hozzájárulást tesznek a társadalom felé. and they're getting the kinds of prosperity that enrich themselves and others. És olyan fajta vagyonuk van, vagy olyan fajta gazdagságuk, ami magukat és másokat is gazdagítja. So these are our four main areas. Ez 4 fő terület. Can you see here? I guess. You can see there. Okay. So this is going inner to outer. Ez belülről kifelé megy. The first is really just about ourselves. Az első igazából csak rólunk szól. I identify my ideal career field and prosperity type. Hogy azonosítom az ideális karrier lehetőségemet, vagy területemet, és hogy milyen fajta gazdagságra vágyom. And that's what everybody's the most interested in. És ez érdekel mindenkit a legjobban. But that's not enough De ez nem elég to do dharmic work. ahhoz, hogy dharmikus munkát végezzünk. We have to expand to make our work actually meaningful. Hogy ki kell egy kicsit terjesztenünk a dolgot, hogy igazából jelentőségteljes legyen a munkánk. And even that is not enough. És még ez sem elég. We have to progress to dharmic mastery. Mastery. Dharmic mastery. I don't know how you Okay. try that. Hogy tehát ilyen dharmikus Mastery of dharma. professzionalizmuson. Mastery of dharma. Progressing towards mastery of dharma. Tehát afelé kell, hogy ilyen professzionális szintre fejlesszük a dharmát, afelé kell fejlődnünk. Okay. And then we want to look at the whole system for peace and prosperity. És aztán egy egész rendszert akarunk megnézni, ami a békéről és a gazdagságról, vagy hát ez nem pont ilyen anyagi gazdagságról. Arról szól. Srila Prabhupada used this term, peace and prosperity, 195 times. Srila Prabhupád ezt a béke és gazdagság kifejezést, ezt 195-ször használta. Jólét. Jólét. You got that? Yeah. Okay. Okay, so we're, in our book, we go through 9 principles of Karrier Dharma. A könyvünkben a Karrier Dharmának 9 elvét vesszük végig. Connecting our nature with our livelihood, Az első, hogy összekössük a természetünket a megélhetésünkkel. advancing through life while nourishing our nature, Úgy fejledjünk az életben, hogy közben tápláljuk a természetünket. extending our prosperity to others, A jólétünket kiterjesszük mások felé. doing ethical and meaningful work of value, Hogy etikus és jelentőségteljes munkát végzünk, ami értéket képvisel. having delight in cherishing our prosperity and field of work, Hogy örömöt szerzünk abból, tehát hogy élvezzük a munkaterületünket és azt a jólétet, amit nyújt. having celebrations of the sacred in our life and work,
Ünnepeljük a szent dolgokat az életünkben és a munkánkban. being above the shades of ego. Fölülemelkedünk az egónak az árnyalatain. Then for the whole society, Az egész társadalom számára pedig, having balance in society, hogy egyensúlyot teremtünk a társadalomban, cooperation between the fields and competition within the fields, hogy a különböző területek együttműködnek, és a területeken belül van verseny. and something that you are working at exemplifying here, having all-inclusive sustainable prosperity. És valami, amit itt ti példát mutattok, hogy ilyen mindenkit magában foglaló, fenntartható jólét. So in this verse, Krishna says we cannot repress our nature. Ebben a versben Krishna azt mondja, hogy nem tudjuk elnyomni a természetünket. Each of us has some inherent nature in this life. Mindannyiunknak van valamilyen örökölt természete ebben az életben. People sometimes ask, can I change it? Néha az emberek azt kérdezik, hogy meg tudom-e változtatni. At least according to this verse, I would say the answer is no. Legalábbis ez szerint, a vers szerint azt mondanám, hogy a válasz az, hogy nem. And Krishna teaches us how we can become perfect by doing our work. És Krishna megtanítja nekünk, hogy hogyan válhatunk tökéletessé azáltal, hogy a munkánkat végezzük. Okay, now again, we're going to try to do 2 lessons. 2 leckét próbálunk végigvenni. The first one is 6 ways to be rich and prosperous. Az első lecke, hogy 6 módja annak, hogy gazdagok és legyünk és jólétben éljünk. So this is part of identifying our prosperity type and career field. Az első, hogy hogyan azonosítsuk, hogy milyen fajta jólétet és karrier területet szeretnénk. And principle 1, Az első elv, connecting our nature with our livelihood. hogy összekapcsoljuk a természetünket a megélhetésünkkel. So is wealth only money? A gazdagság az csak pénz. Can you think of someone who has a lot of money but has a poor life? Tudtok valaki olyanra gondolni, akinek sok pénze van, de szegényes az élete? Anybody? Can you think of anybody? Tudtok valakire gondolni? All you have to do is read the news headlines any day. Csak el kell olvasni minden nap a hírekben a főcímeket. You will find someone with a lot of money who has a poor life. És fogtok találni olyan embereket, akiknek sok pénze van, de szegényes az élete. Do you know anyone who doesn't have a lot of money but has a rich life? Ismertek olyanokat, akiknek nincs sok pénze, de gazdag az élete? You know? Yes. So there is not a one-to-one correspondence between money and richness. Szóval nem egy az egyben lehet így összefüggésbe hozni a pénzt és a gazdagságot. We all need some money. Mindannyiunknak van valamennyi pénzre szüksége. I need some money. We cannot live without some cash. Tehát hogy kell valamennyi pénz, nem tudunk pénz nélkül élni. But being rich is not just about how much cash you have. De gazdagnak lenni az nem csak arról szól, hogy mennyi pénzed van. So I'd like us to think about what makes each of us as an individual feel rich and prosperous. Szóval szeretném, hogyha mindenki elgondolkodna azon, hogy egyénileg mi az, amitől mi úgy érezzük magunkat, hogy gazdagok vagyunk és jólétben élünk. Maybe you can all think about 1 or 2 things. Talán mindannyian gondolhatok 1-2 dologra. And then think what it would be like if those things were expanded. És azon is gondolkodhatunk, hogy mit szeretnénk, hogyha ezek a dolgok így kiterjedhetnének, növekedhetnének. Like for me, I love beautiful artwork. Például én nagyon szeretem a gyönyörű műremekeket.
I have beautiful, in my little room, I have, not here, but in my little room, I have beautiful framed art. Nem itt, de hogy a kis szobámban csodaszép, bekeretezett hát képek vannak. I like beauty in nature. Szeretem a szépséget a természetben. If I don't have any beauty in my life, I feel very poor. Hogyha nincs szépség az életemben, akkor nagyon szegénynek érzem magam. So, my co-author and myself, Rukmini and myself, A társszerzőm és én, Rukmini és én, she's Dr. Ruchira Datta. ez a neve, Dr. Ruchira Datta. So, not Anutama's wife, Rukmini, different Rukmini. Nem Anutama felesége Rukmini, hanem egy másik Rukmini. So, we did research for over 6 years. Több mint 6 éven keresztül végeztünk kutatást. From the Bhagavad Gita and the Bhagavatam, A Bhagavad Gitából és a Bhagavatamból, but also a lot of empirical research. de sok empirikus kutatást is végeztünk. But of course, in our Shastra, it says that there's 6 ways to be rich. Persze a sásztránk azt mondja, hogy 6 féle módon lehet gazdagnak lenni. Actually, I was just hearing Srila Prabhupada speak about this in a class this morning. Pont ma hallgattam, hogy Srila Prabhupád erről beszélt egy leckén. So the first is Aishvarya. Az első az Aishvarya. This comes from what Sanskrit word? Anybody know? Ezt tudjátok, hogy milyen szanszkrit szóból származik? Ishvara. Ishvara. That means a leader. Ez azt jelenti, hogy valaki egy vezető. So this is the kind of prosperity where you have leadership. Ez az a fajta jólét vagy gazdagság, amikor vezetői. You are guiding and helping and managing others. Tehát másokat vezetsz és segítesz és irányítasz. This is a kind of richness. Ez egyfajta vagyon vagy gazdagság. Now, for some of us, our work really needs to give us this kind of prosperity for us to feel rich. Néhányunk számára a munkánk igazán meg kell, hogy adja ezt a fajta jólétet ahhoz, hogy gazdagnak érezzük magunkat. One time I was giving a class when there were many children in the room. Egyszer leckét tartottam, amikor sok gyerek volt a teremben. Small children, like 3-4 years old. Kisgyerekek, 3-4 évesek. So one 3-year-old girl, she was managing all the other children during my class. És az egyik 3 éves kislány irányította az összes többi gyereket a lecke során. She was engaging them in different play and telling them where to go. Ő lefoglalta őket különféle játékokban, és megmondta, hogy hova menjenek. So after the class, I said, whose child is this? És ezután, a lecke után megkérdeztem, ez kinek a gyereke? So the parents were a little embarrassed. De a szülők egy kicsit szégyelték magukat. I said, no, your child is a natural leader. Mondtam, hogy nem, a ti gyereketek egy természetes vezető. They said, yes, we're always telling her, don't be so bossy. You understand? Mondtuk, mindig mondjuk neki, hogy hát ne főnökösködj folyamatosan. I said, no, you should train her to be a leader. És mondtam, hogy nem, hát képezzétek arra, hogy vezető legyen. And then I asked, what do you do? Megkérdeztem, ti mit csináltok? Both the husband and wife were big leaders. Mind a férj és a feleség is ilyen magas vezetők voltak. In their work and in bhakti, both. A munkájukban és a bhaktiban is. Then there is Gyan. Aztán ott a gyána. Oh, I should also say about Aishvarya, some people, they don't want to be leaders. Tehát, hogy vannak olyan emberek, akik nem akarnak vezetők lenni. Maybe they want to work by themselves. Lehet, hogy egyedül akarnak dolgozni. Or they just want to be part of a team. Vagy egy csapatnak a tagjai akarnak lenni. So then there's Gyan. Aztán ott a gyána. Some people want a livelihood that forces them to keep learning. Vannak olyan emberek, akik olyan megélhetést szeretnének, ami arra kényszeríti őket, hogy tanuljanak folyamatosan. Where in order to be successful in their work, they have to keep researching and studying and learning. Ugye ahhoz, hogy sikeresek legyenek a munkájukban, folyamatosan kutatniuk és tanulniuk kell. Otherwise they don't feel rich. Különben nem érzik magukat gazdagnak.
And other people are like, let me learn what I need to do for my work, and that's it. És aztán vannak olyan emberek, akik úgy gondolják, hogy hát tanuljam meg, amit muszáj ahhoz, hogy dolgozzak, és ez elég. Then there is virya. Aztán ott a vírja, So this is strength and health. ez erő és egészség. So some of us want work that fills us with health. Vannak olyanok, akik azt szeretnék, hogy olyan munkájuk legyen, ami egészséggel tölti el őket. So my daughter runs a Bharatanatyam school. A lányom egy Bharatanatyam iskolát vezet, And in her work, she has to exercise very vigorously all the time. és a munkájában folyamatosan, nagyon erőteljesen kell edzenie. It's part of her work. Ez része a munkájának. My work is not like that. Az én munkám nem olyan. If I want exercise, I have to stop my work and take a walk. Hogyha én edzeni akarok, vagy tornázni, akkor abba kell hagynom a munkát, és elmenni sétálni. So some people really need virya as part of their work in order to feel rich. Szóval vannak olyanok, akiknek a vírjának része kell, hogy legyen a munkájuknak ahhoz, hogy gazdagnak érezzék magukat. Then Shri is beauty. A Sri az a szépség. This can be visual beauty or auditory beauty or beauty in nature. Ez lehet vizuális szépség, vagy szépség, amit hallasz, vagy pedig szépség a természetben. Some people need work that fills them with beauty. Vannak olyanok, akiknek szükségük van olyan munkára, ami szépséggel tölti el őket. For other people, it is not important. Mások számára ez nem fontos. Not every temple looks like this. Nem minden templom néz így ki. You have visited other temples. Látogattatok már más templomokba? And in some of them you are thinking, oh, the leaders here, for them Shri is not important. És vannak olyan templomok, ahol elmész, és gondolod, hogy hát az itteni vezetők számára a Sri az nem fontos. Yes? Then there is yasha. Aztán ott a yasha. Yasha means that people are acknowledging you for your good work. Az azt jelenti, hogy a mások elismernek téged a jó munkád miatt. This implies community. Ez magában foglalja a közösséget. Yasha in the Bhagavatam is the child of Kirti and Dharma. A yasha a Bhagavatamban Kirtinek és Dharmának a gyermeke. Kirti means just you're talking about someone. A Kirti az azt jelenti, hogy amikor csak beszélnek valakiről. But maybe bad things. De lehet, hogy rossz dolgokat. But Kirti and Dharma means you're talking about them because they do good things. De Kirti és Dharma az azt jelenti, hogy azért beszélnek róla, mert jó dolgokat csinál. So for some people, their work needs to give them an appreciative community. Tehát vannak olyanok, akiknek fontos, hogy a munkájuk egy értékelő közösséget adjon. For other people, it's not important. Mások számára ez nem fontos. They can work by themselves. Tudnak egyedül dolgozni. They're not so concerned if they have a community or if they're noticed. Nem annyira érdekli őket, hogy van-e körülöttük közösség, vagy észreveszik-e őket. Then there's vairagya. És aztán ott a vajrágja. This is one of the more interesting of the ways to be rich. Ez egy érdekes módja annak, hogy valaki gazdag legyen. This is people who need a lot of freedom. Ez olyan emberek, akiknek sok szabadságra van szükségük. And simplicity. És egyszerűségre. Maybe you don't have a fixed schedule. Lehet, hogy nincs egy fix időbeosztásod. You don't need to have a lot of things. Nincs sok dologra szükséged. Or maybe you can travel. Vagy utazhatsz. In order to feel rich. Ahhoz, hogy gazdagnak érezd magad. For other people, they would prefer to have security. Mások inkább a biztonságot részesítik előnyben. Okay. So this is Aishvarya. Szóval ez az Aishvarya. Again, it usually means leadership. Megint ez általában vezetői képességeket jelent, vagy vezetést. Engaging people in meaningful work and giving them what they need. Hogy jelentőségteljes munkában foglalsz le másokat, és megadod nekik, amire szükségük van. It can also mean having a lot of autonomy. Autonomy. Where you can manage your own life, your own projects. Hogy ez azt is jelenti, hogy sok autonómiára van szükséged. So as we go through these, please think, which of these do I need in order to feel rich?
Ahogy átmegyünk ezeken, kérlek gondolkozzatok el rajta, hogy ezek közül melyikre van szükségetek, hogy gazdagnak érezzétek magatokat. Most of us will have 2 or 3. Legtöbbünknek 2-re vagy 3-ra. And again, Igen. do I need to understand things? Meg kell, hogy értsem a dolgokat? Do I need to know the essence of things? Kell, hogy értsem a dolgoknak a lényegét? Do I need work that pushes me to keep learning? Olyan munkára van szükségem, ami nyom, hogy tanuljak? Do I need work that is very physical? Olyan munkára van szükségem, ami nagyon fizikai? Or do I need work that somehow helps me with health? Vagy olyanra, ami segíti az egészségemet? Do I need work that fills my life with beauty? Olyan munkára van szükségem, ami megtölti az életemet szépséggel. This can also involve charismatic leadership rather than organizational leadership. Ez a karizmatikus vezetésre is utalhat a szervezői vezetés helyett. Now, your work might be giving beauty to others. Lehet, hogy a munkád másoknak ad szépséget. Any of these you might be providing for others. Ezek közül bármelyiket lehet, hogy mások számára nyújtod. Just like there are many doctors who help other people become healthy, but their work doesn't make them healthy. Mint például van sok olyan orvos, aki másoknak segít, hogy egészségesek legyenek, de a munkájuk őket nem teszi egészségessé. Yes, I have been to a doctor's office where all the food they are selling is unhealthy. Voltam olyan rendelőben, ahol az összes étel, amit árulnak, nem volt egészséges. So here we're looking at what your work is providing for yourself, not for others. Szóval itt arról van szó, hogy a munkád mit nyújt számodra, nem az, hogy mások számára mit nyújt. And again, then we have yasha. És aztán ott van a yasha. If you can think, is this something I really need from my work? Hogy ez valami olyan, amire igazán szükségem van a munkámból. Having a community where there's appreciation and gratitude. Hogy legyen egy közösség, ahol értékelés és hála van. Or do I really want vairagya? Vagy pedig vajrágyát akarok. Where my work allows me to live a very simple life. Ahol a munkám megengedi nekem, hogy egy egyszerű életet éljek. So if we think which of these kinds of wealth express my most basic sense of a worthwhile life. Hogyha átgondoljuk, hogy ezek közül a fajta munkák közül melyik fejezi ki legjobban egy értékes életnek az érzetét. Now, we should mention that you can't just trade one type for another. Meg kell, hogy említsük, hogy nem lehet az egyiket becserélni a másikra. It's not like you just get money from your work and then you can buy yasha or you can buy shri. Szóval nem úgy van, hogy mondjuk csak pénzt kapsz a munkádból, és akkor abból tudsz venni jassát vagy srit. Like whenever you change money, you have to pay a fee. Mint amikor pénzt váltasz, akkor mindig van egy ilyen váltási díj. There's some loss. Van egy kis veszteség. So many people try to do this. Szóval sokan próbálják ezt. They work just for cash. Hogy csak a készpénzért, vagy ugye pénzért dolgoznak. And then they try to use the cash to buy the kinds of prosperity they want. És akkor azt arra próbálják használni, hogy megvegyék azt a fajta jólétet, amit szeretnének. But that will lead you with a very unsatisfying work. De ez ahhoz fog vezetni, hogy egy olyan munkát végez, ami nagyon nem tesz téged elégedetté. So please just take a minute and think which, at least 2 or 3, are really important to you. Tehát kérlek 2-3 percet töltsetek azzal, hogy átgondoljátok, hogy melyik, ami igazán fontos számotokra ezek közül.
This is how Srila Bhaktisiddhanta Saraswati arranged these in his logo for the Gaudiya month. Így rendezte el ezeket Bhaktisiddhanta Saraswati a Gaudiya month logójában. All right, we did it. We did one lesson. I'm very happy. Egy leckével végeztünk. Does anyone have any questions or discussion on lesson 1 before we go on? Mielőtt folytatjuk, van valakinek kérdése, vagy megbeszélni valója az első részről? Yes, Tehát, hogy lehet-e ennek a keveréke? Igen. definitely. Igen. Yes. Oh, yes, Ahogy öregszünk, változhatnak ezek? Igen. yes. But usually we have some strong preference throughout life. De általában van egy erős, tehát van az életünk, van amit előnyben részesítünk az életünk során. Nem Yes. egy, hanem hogy vannak amelyiket. This can change over time. Then what's the foundation of our own nature that will not change? Hogyha ezek meg tudnak változni, Lesson 2. hogyha ezek tudnak változni az életünk folyamán, akkor mi az alapvető dolog a természetünkben, ami nem változik? But Ez a these, második leckéről. but these don't generally change very much. De általában ezek nem nagyon változnak. I mean, if you think from childhood what is important to you in these, you'll see it remains pretty much the same. Hogyha a gyerekkorod során visszaemlékszel, hogy mik voltak fontosak neked, akkor általában ugyanaz marad. Yes. So in the book you base our nature on Krishna's 6 opulences. Szóval a It's also könyvben, the jivas. So- Not only. This is just lesson 1. szóval a könyvben az élőlény természetét a Krishna 6 fenségére alapozod, és akkor mondta Urmila Mataji, hogy és ez a dzsiváknak is a 6 fensége. Our main basis is the 4 fields. Mi az alapvető alapunk, tehát az alapunk az a 4 mező, And I'm going to spend the rest of the lessons on that. és a leckék többi része erről fog szólni. But these are also very important. De ezek is nagyon fontosak. This more brings you to a specific career Ez egy bizonyos fajta karrier felé vezet téged. because the fields are very broad. Mert ezek a mezők nagyon tágak. You could be in the field of resources and have all different combinations of these. Resources. Ez hogy az erőforrások területén lehetsz, és You're going to need those 4 somehow. Ideas, government, resources, artistry. okay, Somehow you're going to need some Hungarian Yeah, for there- those. that's fine. Okay. But what did you say? So you can be in the field of resources? And still have some different, you can have 10 people working in the field of resources who would have some different combinations of these. Tehát, hogy azon belül még lehet, hogy ezek különféle kombinációival rendelkezik valaki. Tehát lehet 10 ember, aki az erőforrások területén dolgozik, de különféle kombinációi ezeknek megvan nekik. You might be in the field of resources as a big business leader with a lot of Aishvarya and Yasha. Lehet, hogy az erőforrások területén vagy, mint egy nagy üzleti vezető, sok aishvarjával és jasával. Or you might be working on a family farm where you're mostly getting Shri and Virya. Vagy pedig egy családi gazdaságban dolgozol, ahol főleg srit és vírját kapsz. But that's both in the field of resources. De ez mind az erőforrások területén van. Like if you're in the field of resources as a banker, your work is not giving you any virya. Hogyha egy bankárként vagy az erőforrások területén, akkor a munkád nem ad neked vírját. But if you're in the field of resources and you're harvesting wheat, your work is going to give you a lot of virya.
De hogyha az erőforrások területén vagy, és gabonát aratsz, akkor az sok vírját fog adni neked. So understanding these six types of prosperity gives us more specificity. Tehát, hogyha értjük ezt a hatféle gazdagságot, akkor az ilyen specifikusabbá teszi a dolgot. Now, in our other principles, which I'm only going to talk about in the last class in summary, A többi elvben, amiről csak az utolsó leckében, az összefoglalásban fogok beszélni, we talk about how to protect these, beszélünk arról, hogy hogyan védjük meg ezeket. how to enjoy them under Radharani instead of Durga. Hogyan élvezzük őket Radharani befolyása alatt, ahelyett, hogy Durga befolyása alatt élvezzük. But that I will just talk about in summary. De erről csak az összefoglalásban fogok beszélni. Any other questions on lesson 1? Van-e még kérdés? Oh, yes. That is it possible, you said it can change a little, so is it possible that you kind of live through some to the fullest extent, and then you are kind of not so much interested in it? Sometimes. Hogy az lehetséges-e, hogy azért nem érdekel, mert mondjuk az életet vége felé az egyik, mert úgy kiélted azt a dolgot, és mondja, hogy igen, lehet néha. But still the tendencies tend to be constant. De a hajlam az ilyen állandó, általában állandó. Like for myself, if I'm not learning things, I feel like I'm dead. Mint én, hogyha nem tanulok dolgokat, akkor halottnak érzem magam. And other people, you say, don't you want to learn new things? És másokat megkérdezem, nem akarsz új dolgokat tanulni? And I have been like this since, I don't know, I was 3-4 years old. És én 3-4 éves korom óta ilyen voltam. Does this make sense? Ez így érthető? Yes, Prabhu. Hogy beszélhetünk arról, hogy ugye itt a munkáról beszéltünk, de a templomi bakták általában szolgálatot végeznek, és hogy akkor nekik maguknak kéne megtalálni ezt az irányt, vagy a vezetőiknek kéne megtalálniuk. Okay. This is going to take me 5 minutes to answer. Ez 5 percig tartana, hogy erre válaszoljak, vagy annyi ideig fog tartani? Our career is how we maintain ourselves. A karrier az az, hogy hogyan tartjuk fönn magunkat. And as we'll be touching upon in the summary, És ahogy majd így érintjük az összefoglalásban, that is primarily done in the Grihastha ashram. ezt elsősorban a Grihastha ashramban tesszük. Brahmacharis are preparing for their career. A brahmacharik, ők készülnek a karrierükre. Vanaprasthas have retired from their career. A vánapraszták visszavonultak a karrierüktől. Even in the world, everybody understands you retire from your career. Még a világon, tehát a külvilágban is mindenki érti, hogy visszavonulsz a karrierettől. But then you may be helping others. De aztán lehet, hogy segítesz másoknak. And where you're at the end of life, you have nothing to do with career. És az élet végén nincs semmi, amit tenned kéne. Now, bhakti is not a career. A bhakti az nem egy karrier. We have ashram, varna, and bhakti. Van az ashram, a varna és a bhakti. So some people, Prabhupada says, they don't need a career. Szóval Prabhupád azt mondja, hogy vannak olyanok, akiknek nincs szükségük karrierre. They can just do bhakti. Ők csak végezhetik a bhaktit. That is very rare. Ez nagyon ritka. We see many people try when they're young, but they can't sustain that. Látjuk, hogy nagyon sokan próbálják, amikor fiatalok, de nem tudják fenntartani. That means someone goes from the brahmachari ashram to the vanaprastha ashram. Mert ez azt jelenti, hogy valaki a brahmachari ashramból a vánapraszta ashramba megy. Some people, they can do that. Vannak, akik ezt meg tudják tenni. But most people were not capable of De doing a that. legtöbben nem képesek erre. This is one reason why Srila Prabhupada wrote and talked a lot about varnashram. Ez az egyik oka, hogy Srila Prabhupád sokat írt és beszélt a varnashramról. In bhakti, we are also supposed to serve according to our nature.
A baktiban is a természetünk szerint kéne, hogy szolgálatot végezzünk. At least that's what Krishna says. Legalábbis ezt mondja Krishna. So. And he says we cannot repress our nature. És azt is mondja, hogy nem tudjuk elnyomni a természetünket. So we don't really have a choice. Szóval nem igazán van választásunk. Yes. When we are not yet realized our eternal spiritual personality, Amikor még nem valósítottuk meg az örök lelki személyiségünket, then we will work in Lord Chaitanya's movement according to our physical and mental nature. akkor a fizikai és mentális természetünk szerint fogunk az Úr Chaitanya mozgalmában működni vagy dolgozni. And as we start to realize our spiritual personality, És amikor kezdjük megvalósítani a lelki személyiségünket, then we will be working also according to that nature. akkor az szerint a természet szerint is fogunk működni. Prabhupada talks about this in Nectar Devotion, chapter 16. Prabhupád az odaadás nektárja 16. fejezetében beszél erről. And this is one of the main points that Rupa Goswami makes. És ez az egyik fő pont, amit Rupa Goswami hangsúlyoz. Is it the duty of the leaders? Ez a vezetők kötelessége? I think so, yes. Igen, szerintem igen. It is the duty of parents and teachers and leaders. Ez a szülők és a vezetők és a tanárok kötelessége. That if you're a lung cell, you should be in the lung and not in the brain. Hogyha egy tüdősejt vagy, akkor a tüdőben kell lenned, nem az agyban. If you're a heart muscle, you should be in the heart and not in the lungs. Hogyha egy szívizom vagy, akkor a szívben kell, hogy legyél, nem pedig a tüdőben. Rukmini and I were really thinking, why 4 fields? Rukmini és én sokat gondolkoztunk azon, hogy miért 4 terület van. Why did Krishna take all the kinds of work and put them into 4 categories? Miért fogta Krishna az összesféle munkát és rakta be 4 területbe? Hundreds and thousands of jobs. Több 100 000 féle munkát. Why 4? Miért 4? And why these 4? És miért ez a 4? You will see this in our upcoming lesson. Ezt a következő leckében fogjuk elmondani. Let's see, which lesson? I think that's lesson 4. Let me just say. Ez majd a 4-ben lesz szerintem. Yes, lesson 4. A 4-ben. That is the most wow lesson. Ez a wow lecke. Yeah. That is where you see, if I am doing somebody else's work, I am messing up myself and I am messing up society. Ez amikor így rájössz, hogy hát ha valaki másnak a munkáját végzem, akkor csak összekuszálom magamat és a társadalmat. In that lesson we look at what happens when people go in the wrong work. Abban a leckében átvesszük, hogy mi történik, ha az emberek rosszfajta munkát végeznek. And we look at every possible combination of wrong work. És a rosszféle munkáknak minden lehetséges kombinációját átvesszük. And the more you study this, És minél inkább tanulmányozod ezt, you can see that so many problems in society come from people doing the wrong work. akkor eljössz, hogy annyi probléma a társadalomban abból származik, hogy az emberek nem a nekik megfelelő munkát végzik. Because the dharma of each work is different. Mert minden munkának a dharmája más. And what's dharma in one field is a dharma in another field. És ami dharma az egyik területen, az a dharma a másikon. So, you can tell me how you feel about this question after lesson 4. Szóval a 4. lecke után elmondhatod, hogy milyen érzésed van ezzel a leckével kapcsolatban, that I ezzel will do kérdéssel kapcsolatban. Thursday. Csütörtök. All right, so we're still on principle 1. Szóval még mindig az első elvet vesszük. We looked at the 6 ways to be rich.
Átvettük, hogy mi a 6 módja a gazdagságnak. Now we're going to look at the 4 fields. Most a 4 területet fogjuk átvenni. So, of course, everybody knows this verse. Persze mindenki tudja ezt a verset. Chaturvarna mayashvishtam gunakarma vibhagashaha tasya kartam apimam vidya kartam arpimam. So here we want to use the word a field of work. Itt akarjuk ezt a szót használni, hogy egy munkaterület, And again, we didn't want to use the Sanskrit names, és nem akartuk a szanszkrit neveket használni, mostly because people already have ideas and some of their ideas may be wrong. mert a legtöbb embernek már vannak elképzelései, és lehet, hogy az elképzelései közül van, ami helytelen. So we thought this was better for the public, but even for us devotees, that we can kind of have a fresh look. És úgy gondoltuk, hogy az emberek általános tömege, de a bakták számára is jobb, hogyha egy ilyen friss nézőpontot tudunk, vagy frissen tudunk ránézni. So we are calling these the field of artistry. Szóval a művészet, vagy kézművesség. Artistry, can you have one Hungarian word for artistry? No. Yeah? No. Okay. You're going to need to pick one because otherwise we're going to be lost. Jó, szóval a művészet az így. Some of our English speakers here, what do you think we can use? Kézművesség lesz. Okay. It will be like handicraft or something like that. No? Sort of. It took Rukmini and me the longest to think of a word for this field. Ez tartott a legtovább Rukmininek, és nem. Can I just Google it? Huh? I look in the dictionary. You could try. Just forget it. We'll just pick a word. Maybe. Yeah. Because művészet is like art. But it's not exactly art. Yeah, It's that's the artistry. It's. Anybody have some idea? Well, as we go through, maybe you'll get some better. Let's go through and define it, and then maybe you'll get some better. Then we have resources. Can that? Aztán vannak az erőforrások. That easy? Yeah. Government is easy, yeah? A kormányzás. And ideas. És az ötletek. Ötletek. Letek? Yeah. Ötletek. Okay. So, Jai Shishiradasan. Jai Gurudashlal. Jai. Műérzék. Goranataras. Alkotás. Akutas? Yeah. Akutas. It's like creativity, something like not creativity, No. because that's creativitás, but alkotás is like, it's good, it will work. Okay. But we don't have. Maybe as we go through, you'll get a better idea and you can think of a better word. Yeah. Hogyha lehet, hogy ahogy haladunk, akkor fogunk találni egy jobb szót. So these 4 fields always exist in human society. Szóval ez a 4 terület mindig létezik az emberi társadalomban. Some specific jobs come and go. Vannak specifikus munkák, amik jönnek és mennek. Like right now, there's not very many blacksmiths in society. Mint mostanában nincs túl sok kovács a társadalomban. And 100 years ago, there was no computer programmers. És 100 évvel ezelőtt nem voltak számítógép programozók. But these 4 fields are always there. De ez a 4 terület mindig ott van. So these are the people who produce food and other necessities. Szóval az erőforrások azok, akik ételt és más szükséges dolgokat megtermelnek. These people keep the system working and beautiful. Ők működtetik a rendszert, és ők érik el, hogy szép legyen. These people educate. Ők azok, akik képeznek vagy oktatnak. And these people run society. És ők irányítják a társadalmat. But the main reason that we want to look at these 4 fields de a fő ok annak, hogy ezt a 4 területet meg akarjuk vizsgálni, is again that the Dharma is different. az az, hogy a dharma különbözik. And each of us has one type of field for our whole life. És mindannyiunknak van egy terület az egész élete során. Now, even as specific careers might change in society,
És lehet, hogy azok a konkrét karrierek változnak a társadalomban. We should be able to stay within our field. Kellene, hogy a saját területünkön belül tudjunk maradni. Now, people ask, can this field change? And at least according to the Gita, I would say no. És kérdezik az emberek, hogy ez a terület meg tud-e változni, és a Gita szerint legalábbis azt mondanám, hogy nem. Now, Prabhupada says Vishvamrita changed his field. Prabhupád azt mondja, hogy Vishvamitra megváltoztatta ezt a területét. But that took him 60,000 years. De ez 60 000 évig tartott neki. And it was a very bumpy road. És egy elég rögös út volt. It wasn't easy. Nem volt könnyű. So generally, we're not going to change our field. Szóval általában nem fogjuk megváltoztatni a területünket. Also, we will never be in more than one field. És soha nem leszünk több, mint egy területen. And the reason is that the dharma in each field is different. És ennek az oka, hogy a dharma minden területen más. And they're contradictory. És ezek ellentmondanak egymásnak. And we'll especially see this in lesson 4. Ezt főleg a 4. leckében fogjuk látni. If you were in two fields, you would be in war with yourself. Hogyha 2 területen lennél egyszerre, akkor háborúban állnál saját magaddal. Now, why do some people think they are in two fields? Miért van az, hogy vannak, akik azt gondolják, hogy 2 területen vannak? So you might be in one field, but you're helping another field. Lehet, hogy egy területben vagy, de segítesz egy másikat. Especially there are many people in the field of artistry that are particularly helping another field. És főleg így ennek az alkotásnak a területén sokan vannak, akik valaki más területen lévőt segítenek. And we'll discuss this a little bit more later. És ezt egy kicsit később meg fogjuk beszélni. Okay, so we're going to look at each of these questions as we go through. Ezeket a kérdéseket, ezekről fogunk beszélni, ahogy haladunk. Especially two main questions I'm going to ask all of you. Főleg lesz 2 fő kérdés, amit mindannyiótoktól meg fogok kérdezni. What careers? What careers? Which specific jobs are in that field? Hogy milyen karrierek vannak azon a területen. And what are the criticisms people make of that field? És milyen kritikákat fogalmaznak meg az emberek ezekkel a területekkel kapcsolatban. So first we're going to look at artistry. Szóval először ez az alkotás, vagy This is the only field that provides happiness and pleasure for society. ez az egyetlen terület, ami boldogságot és elégedettséget nyújt a társadalomnak. Without this field, there's no rasa in society. Ennélkül a terület nélkül nincs rassza a társadalomban. They provide all of the taste. Ők nyújtják az ízt. They provide beauty in society. Szépséget nyújtanak a társadalomnak. And they make everything work. És mindent működtetnek. This is a very concrete field, not abstract. Ez nem absztrakt, ez egy nagyon kézzelfogható terület. What are the standards of excellence is very clear. Hogy mik a kiválóságnak a sztenderdjei, az nagyon világos. And the training to achieve excellence is very clear. És a képzés, ami a kiválósághoz vezet, az is nagyon világos. So these people are like the legs of the universe. Ezek az emberek olyanok, mint az univerzum lábai. Now, what's very interesting is in Bhagavatam 2:10-25. Mi nagyon érdekes, a Bhagavatam 2:10-25-ben. It says that Krishna himself directly oversees the legs of the universe. Azt mondja, hogy Krishna maga személyesen irányítja, vagy gondoskodik az univerzum lábairól. On a subtle level, this is like the Mula and Swadhisthana chakras of the universe. Egy finomabb szinten ez olyan, mint az univerzum múla, vagy Swadhisthana csakrái. Anything that works is because of people in this field.
Bármi, ami működik, az azért van, mert hát azok miatt, az emberek miatt van, akik ezen a területen And vannak. anything that's beautiful and sweet and full of emotion is because of people in this field. És minden, ami gyönyörű és tele van érzelmekkel, az azok miatt van, akik itt dolgoznak. Now, many people have hobbies in this field. Sokaknak vannak hobbijai ezen a területen. Like somebody might like to grow flowers for relaxation. Lehet, hogy valaki szeret virágokat termeszteni a relaxáció miatt, But they would not want to be a gardener for 8 hours a day. de nem akarnának napi 8 órában kertészkedni. So many people have things they do in this field as a side hobby. Tehát sokaknak vannak ilyen hobbijai ezeken a területeken. The people in this field, they love to make other people happy. Akik ezen a területen dolgoznak, nagyon szeretnek boldoggá tenni másokat. They want to paint a picture that will be in someone else's house. Szeretnek megfesteni egy képet, ami valaki másnak a házát fogja díszíteni. And actually, in many ways, the mentality of this field is the closest to bhakti. És sok esetben ennek a területnek a mentalitása áll a legközelebb a bhaktihoz. Because the dominant feeling is service. Mert a domináns érzés az a szolgálat. I want to serve and help others. Én szeretnék másokat szolgálni és segíteni. So we can think, how much do I like to play with these sort of things? Ugye elgondolkozhatunk rajta, hogy mennyire szeretek ezekkel a dolgokkal játszani. Yes, like that. Okay, let's look at the field of government. Akkor nézzük meg a kormányzásnak a területét. So as soon as human society gets a little bit big, Amint az emberi társadalom egy kicsit megnő, you need some system of organization, akkor szükség van valami szervezési rendszerre, some system of defense. Védelmi rendszerre. Now, this is not management of anything. Ez nem úgy bárminek a menedzselése. You have managers in all 4 fields. Mind a 4 területen vannak menedzserek, You have leaders in all 4 fields. és vannak vezetők mind a 4 területen, But these are the managers and leaders of society. de ezek a társadalomnak a vezetői és a Do you understand the difference? menedzserei. Értitek a különbséget? Yes. This is not management of a business. Ez nem egy üzletnek a menedzselése. This is not management of a dance company. Ez nem egy tánctársaságnak a menedzselése, Or a scientific leader. vagy egy tudományos vezető. These are people who are taking care of society. Ezek azok, akik a társadalomról gondoskodnak. Now, this field is very abstract. Ez egy nagyon absztrakt terület, There can be many forms of government, tehát ez egy elvont terület, sokféle kormányzás létezhet. many ways of becoming expert. Nagyon sokféle módja lehet annak, hogy kiválóvá válj ebben. These people provide protection from internal and external threats. Ezek az emberek védelmet nyújtanak a belső és külső fenyegetésekkel szemben. And they're taking care of people on a large scale. És tehát ilyen nagy területen gondoskodnak az emberekről, vagy nagy dimenziókban. They do not produce resources, Ők nem termelnek erőforrásokat, but they distribute resources. hanem elosztják az erőforrásokat. And they're not distributing resources for a profit, És nem profitért osztják el az erőforrásokat, but to take care of people. hanem azért, hogy gondoskodjanak az emberekről. Now, this field is not just political government. Ez nem csak politikai kormányzás, It is also non-profits that do the work of government, ezek olyan non-profit szervezetek is, akik a kormány munkáját végzik, like providing, water and education and roads. akik mondjuk vizet, vagy oktatást, vagy utakat nyújtanak. And Prabhupada says it can also be a landlord. És Prabhupád azt mondja, hogy ez egy földbirtokos lehet, vagy főbérlő is lehet. Like you're the king of an apartment building.
De te vagy egy ilyen társasháznak a királya, tehát a tiéd a lakások. And you're providing water and electricity and parking spaces. És akkor ellátod a lakókat vízzel és elektromossággal és parkolóhelyekkel. Now, again, this is leadership of society. Megint ez a társadalomnak a vezetőire vonatkozik. These are the arms of society, Ők a társadalomnak a karjai, but not just for fighting, de nem csak a harc területén, also for caring. hanem a gondoskodás területén is. These are like the big parents of society. Ők a társadalomnak a szülei. They collect and redistribute resources. Ők összegyűjtik és újra elosztják az erőforrásokat. So this is the Anahata chakra. Ez az Anahata chakra. Yes. Loving and caring for people. Szeretni az embereket és gondoskodni róluk. If you really care about protecting people, Hogyha igazán érdekel az, hogy megvédelmezd az embereket. justice, Igazság, ethics, etika, morality, erkölcsök. this is the field. Ez az a terület. Let's look at the field of resources. Nézzük meg az erőforrások területét. These are the only people who are providing resources for the society. Ők az egyedüli emberek, akik erőforrásokkal látják el a társadalmat. This is more abstract than artistry, but less abstract than government. Ez elvontabb, mint az alkotás, de kevésbé elvont, mint a kormányzás. Like what makes a good business leader can be very different in different cultures or at different times. Hogy mitől lesz valaki egy jó üzleti vezető, az nagyon változatos lehet a különféle kultúrákban és időszakokban. The Bhagavatam says these people are always thirsty. A Bhagavatam azt mondja, hogy ezek az emberek mindig szomjasak, vagy mohók. Not literally for water. Tehát nem szó szerint a vízre, inkább, hogy mohók. But they always want to expand. Mindig ki akarnak terjedni, terjeszkedni akarnak. Now, people in government also want to expand how many people they are taking care of. A kormányzatban lévő emberek is ki akarják terjeszteni, hogy mennyi emberről gondoskodnak. These people always want to expand the wealth of society. Ezek az emberek mindig ki akarják terjeszteni a társadalomnak a vagyonát. So again, there is some variety in this field. Ezen a területen is van némi változatosság. How do you run a business? How do you run a farm? Hogy hogyan vezetsz egy vállalkozást, vagy hogyan vezetsz egy gazdaságot. Should it be like a family? Should it be more detached? Legyen olyan, mint egy család, vagy legyen elkülönültebb. Do you solve problems with executive decision or collaboration? Hogy ilyen egyedi döntésekkel oldasz meg problémákat, vagy pedig együttműködéssel. So different cultures answer this differently. Szóval a különféle kultúrák erre különféle választ adnak. So that's different in artistry, like how do you make a good table? Ez más, mint hogy az alkotóknál, hogy akkor hogyan készítünk egy jó asztalt. These are the main people who give charity to society. Ezek azok a fő emberek, akik adományokat adnak a társadalomnak. They're the main people who support the arts. Ők azok, akik támogatják a művészeteket. These are the main people who employ others. Fő emberek, akik alkalmaznak másokat. Now, in government, you're looking at the flow of so many things for society. A kormányzásban ott annyiféle dolognak az áramlását figyeled a társadalomban. In resources, you're usually looking at the flow of one kind of resource for your business. Az erőforrásokban ott pedig általában egyfajta erőforrás áramlását figyeled a saját üzletedben. And you have to make a profit for yourself in order to keep giving to others. És nyereséget kell termelned saját magad számára, hogy másoknak tudj adni. This is the stomach in the universal body. Ez a gyomor az univerzális testben. And in the Manipur chakra.
a Manipura csakra. People who love to run businesses or to play with money. Akik szeretnek üzleteket vezetni, vagy játszani a pénzzel, Always wanting to increase profit and yield. mindig növelni akarják a nyerességet és a bevételt, Then we have the field of ideas. és aztán vannak a ideák, vagy a gondolkodók. Ideas? Yeah. You don't have a good word for ideas. It could mean It would mean something else. It could mean different things. If you speak about it, probably we'll get it. Okay, we'll try. It can mean like ideas when you get ideas to solve something. Yes, that's good. Okay, ötletek. Okay, these are the people giving wisdom, guidance, and truth to society. Ezek azok az emberek, akik bölcsességet, útmutatást, wisdom, guidance and what was Truth. és igazságot adnak a társadalomnak. Now, this does not mean teaching somebody how to fix their car. Ez nem azt jelenti, hogy megtanítasz valakit, hogy javítsa meg az autóját. So it's not teaching anything. Ez nem, hogy valami konkrét dolgot tanítani. But if you're teaching how to fix your car dharmically, then that would be here. De hogyha azt tanítod, hogy hogyan javítsa meg az autóját dharmikusan, az már ide tartozna. Religious teachers are also here. A vallási tanítók is ide tartoznak. Now, there are intelligent people in all four fields. Mind a 4 területen vannak intelligens emberek, But these are the intellectuals of society. de ők a társadalom értelmiségiei. But there are very intelligent business people. De ők nagyon intelligens. There are intelligent government leaders. Tehát, hogy vannak intelligens üzletemberek, és vannak intelligens kormányzati emberek, There are very intelligent plumbers. és vannak nagyon intelligens vízszerelők, But these are the intellectuals. de ők az értelmiségiek. Now, in this field, you may be teaching truth with words and language. Ezen a területen lehet, hogy a beszéden és a nyelven keresztül tanítod az igazságot, Or with mathematics, vagy matematikával, but sometimes also with the fine arts. de néha a képzőművészetekkel is. Sarasvati is the goddess of both the fine arts and wisdom. Sarasvati, ő a művészeteknek és a bölcsességnek is az istennője. Some people, are musicians in artistry, and some people are musicians in ideas. Tehát vannak olyanok, akik zenészek az alkotó területen, és vannak olyanok, akik pedig ezen az ötletek területen zenészek. How do you know? Honnan tudod? Is their purpose beauty or is their purpose truth? Hogy a céljuk az a szépség, vagy pedig az igazság. So if some musician is singing, I love that girl and now she's gone, that's in artistry. Hogyha egy zenész azt énekli, hogy szeretem ezt a lányt, és most elment, akkor az az alkotó terület. And if someone is using music to teach philosophy and truth, that is ideas. És hogyha valaki pedig arra használja a zenét, hogy az igazságot megtanítsa, vagy elmondja, akkor az ötletek. Vagy This is the brain of the universe, ők az univerzumnak az agya, and is the Visuddha and the Agya chakras. a Visuddha és Agya csakrák. So those of us who love to play with ideas, kind of taking them apart and putting them together again. Szóval azok, akik szeretnek az elképzelésekkel játszani, szétszedni őket és újra összerakni. Now some people again like to do this as a hobby. Aztán persze vannak, akik ezt is hobbiszerűen szeretik csinálni, Solve word puzzles. hogy ilyen szójátékokat oldjanak meg, vagy rejtvényeket. But we're talking about one's livelihood. De most arról beszélünk, amikor valakinek ez a megélhetése. Now there are some people outside the fields, És aztán vannak olyanok, akik kívül esnek ezeken a területeken. and Rukmini and I call them commensals. You probably don't immediately know a Hungarian word for that. That's a biological term. És ezeket, how do you spell it? That's all right. These are people who they don't
harm society, but they don't directly help society. Ezek olyan személyek, akik nem ártanak a társadalomnak, de nem is nagyon segítenek neki. So these are like people who never leave the brahmacharya ashram. Ezek olyanok, akik soha nem hagyják el a brahmacsári ashramot. They just remain students their whole life. Egész életükben tanulók maradnak. We see this sometimes in the world. Néha látjuk ezt a világban, You know, people get 3 PhDs, hogy valaki 3 doktori diplomát szerez, and they're just studying and researching. They Sure. never actually get a career. tanulnak és kutatnak, de soha nem lesz igazából egy karrierjük. We also sometimes find this in people who just do a lot of little odd jobs just to make a little cash, but they never get a career. Olyat is látunk, hogy csak ilyen munkákat vállalnak valahol itt meg ott, hogy valahogy megéljenek, de nem lesz belőle egy karrier. Usually those people travel a lot and they don't usually have a family. Általában sokat utaznak, és nincs családjuk. So there aren't very many people like this, but there are some. Nincs nagyon sok ilyen ember, de azért vannak páran. Okay, let's now look at summarizing these 4 fields. Most nézzük meg ennek a 4 területnek az összefoglalását. So we're going to look at 2 questions that people in each of these fields want their work to answer. I hope you can. 2 kérdést fogunk megnézni, amit ezeken a területeken lévő emberek szeretnének megválaszolni. So like at the end of the day, you finished your work, Tehát az nap végén befejezted a munkádat, and you say, am I satisfied? és akkor azt mondod, elégedett vagyok? So in artistry, Ebben az alkotásban, is it beautiful? akkor ez a kérdés, hogy szép-e, Is it supportive? támogató-e, Did I add beauty and support in my work today? tehát, hogy a mai munkámmal hozzáadtam-e szépséget és támogatást a társadalomhoz. In resources, Az erőforrásokban, was what I did sustainable amit csináltam, az fenntartható volt. and regenerative? How? Look at this. Megújuló. Do you want to? You already have some. Sustainable and regenerative doesn't just mean ecological. Tehát az, hogy fenntartható és megújuló, nem csak ökológiai dolgot jelent. This is the reason people in resources have to make a profit. Ez az oka annak, hogy akik az erőforrások területén vannak, annak nyereséget kell termelniük. If you don't make a profit, then what you're doing cannot be sustained. Hogyha nem termelsz nyereséget, akkor amit csinálsz, azt nem lehet fenntartani. And it cannot regenerate itself. És nem tudja megújítani magát. Like if you're harvesting a crop, you have to save some seeds for planting the next year. Hogyha aradsz, akkor meg kell őrizni néhány magot, hogy újra tudjál vetni legközelebb. In the other fields, you don't need to do this. Egyéb területeken erre nincs szükség. You don't need to save some of the carpentry work you did. Nem kell így félrerakni a kárpitos munkát, vagy a asztalos munkát, amit elvégeztél, nem kell belőle félrerakni. You don't need to save some of your ideas. Nem kell az ötleteid egy részét, vagy elképzeléseid egy részét így félreraknod. The government can give widely to everyone. A kormány az így tud mindenkinek adni. But in resources, you have to keep and save so that you can regenerate. De az erőforrások területén ott meg kell őrizni dolgokat, hogy újra tud őket generálni. In government, the questions people will ask. A kormányzat területén a kérdés, Is it just? That means like justice. Is it fair? Is it just? hogy ez igazságos-e, Is it honorable? és tiszteletre méltó-e. Did my work today increase justice and honor and ethics in society? Ja, a mai munkám az növelte az etikát, az igazságot a társadalomban. And in ideas, És aztán az ötletek, was it true? igaz volt? Was it wise? Bölcs volt? Did my work today add to the truth
and wisdom of society. A mai munkám hozzájárult a társadalom igazságához és bölcsességéhez. Beauty and support, Tehát a szépség és a támogatás, sustainable regenerative wealth, fenntartható, újra generálódó vagyon, justice and honor, igazság és tisztelet, as honorable, Úgy- proper, tehát úgy, mint amikor valami tiszteletre méltó, truth and wisdom. és igazság és bölcsesség. Okay, I'd like to ask each of you, what are some careers in these fields? Meg akarom kérdezni tőletek, hogy milyen karrierek tartoznak ezekbe a területekbe. What are some careers in artistry? Egy alkotásban milyen karrierek vannak? Software engineer, yes, thank you. Mérnök, milyen mérnök? Programozó. Actually, almost all engineers. Majdnem minden mérnök. Many engineers think they're in the field of ideas. They're not. They're in the field of artistry. Sok mérnök azt gondolja, hogy az ötletek vagy az ideák területén van, de igazából ők az alkotó területen vannak. Some other careers in artistry. Más karrierek? Főzés. Yes, of course, everybody has to cook if they want to eat. Persze mindenkinek kell főzni, hogyha enni akarnak, But if that is your career, de hogy ha ez a karriered, singers and actors. akkor a zenészek és színészek, If they're doing it for beauty, hogyha a szépség miatt végzik. you can be a singer and an actor for truth. Tehát lehetsz egy színész vagy egy zenész az igazságért is. Then that puts you in ideas. Akkor az már a ideák területére visz. Yes. Be specific. Give me a specific. Legyél konkrét. Oh, plastic surgeons. Yes. whew. Plastikai sebész. Now, most medical people are in ideas. A legtöbb ilyen orvosi terület az vagy a ötletek vagy ideák területén van. If they're actually teaching how to be healthy. Hogyha igazából azt tanítják, hogy hogyan legyen valaki egészséges. So medical doctors are supposed to be in the field of ideas. Szóval az orvosoknak, nekik a gondolatok területén kell, hogy legyenek. If they're actually training you and teaching you in health. Hogyha igazából tanítanak és képeznek az egészség területén. But surgeons are in the field of artistry. De a sebészek azok az alkotás területén vannak. They're more like plumbers. Ők inkább olyanok, mint a vízvezetékszerelők. Don't tell them that. Other careers in artistry. Más karrierek. Handicraft people and like painters. Like house painters. Akik házakat festenek? Or painting art. But this is ideas. De ez gondolatok. Ez a fajta művészet. This is not artistry. This is ideas. Ez nem ez a alkotás. Hanem ez But if you're painting houses, that's artistry. Tehát az, hogyha valaki a házakat festi, az alkotás. Artistry, we don't have the word. It's difficult. It took us like 6 months to come up with the word in English. But it's not the field of artistry. Tehát, hogy ez művészet, de nem az a terület, nem az alkotói terület. It's in the field of ideas. Hanem ez a gondolatok terület. Because this is for truth, it's not for beauty. Mert ez a szépség, vagy hogy ez az igazság miatt van, nem a szépség miatt. Beauty is second. A szépség másodlagos. Now the painting over there, that's just artistry. Ez itt, That's just ez csak alkotás, but that's ideas. de az gondolatok. Yes.
Yes, textiles. Yeah, textiles, definitely. Tehát a Yeah. textil művesség. No, Szóval there's no, egy there's buta no, kérdés. there's no silly question. Nincs buta kérdés. In regards to textiles, connecting to the painting that we have on the wall, Hogyha mi volt? Szóval hogy a textilekkel kapcsolatban, és azzal a festményekkel a falon, azzal kapcsolatban, if someone is using the cloth hogyha, No, hogyha valaki, for worship no, and it's prepared for that, no. hogyha valaki használja a ruhát, és azt imádatra használja, What is this artist's purpose ennek a művésznek a célja, is the main purpose to communicate truth or beauty. What's more important? mi a fontosabb, hogy az igazságot vagy a szépséget kommunikálja. Everything should be done for the glory of Krishna. Mindent Krishna dicsőségére kell végezni. That's another principle. Ez egy másik elv, Everything should be done with connection with the divine. hogy mindent végezzünk az Istenséggel But do I kapcsolatban. want to make the world beautiful to please Krishna, or do I want to teach truth to please Krishna? De a világot széppé akarom tenni, hogy elégedetté tegyem Krisnát, vagy az igazságot akarom tanítani, hogy elégedetté tegyem When Krisnát. I see those flowers, Amikor ezeket a virágokat látom, I don't learn anything about truth. nem tanulok semmit az igazságról. Nothing. Semmit. When I see this, I learn truth. Amikor ezt látom, akkor tanulom az igazságot. so we say that the nature usually doesn't change. Correct. Szóval, hogy azt mondjuk, hogy a természet általában nem változik meg. So if someone is in the field of ideas, Szóval, hogyha valaki a gondolatok területén van, paints a picture of Krishna, fest egy képet Krisnáról, then at the same time, while painting the picture of Krishna, és miközben a Krisnáról a képet festi, he paints or she paints a picture of whatever, a tree. fest egy képet bármiről, egy fáról, But that's a separate thing. And de ez egy külön, sell it somewhere. és That's akkor very eladja sad. valahol. That's very sad. Az nagyon szomorú. Then that means De That- akkor mi a személye, mi annak a személynek a természete? Gondolatok, vagy ez az alkotás? this person is in an unfortunate situation Ez a személy egy szerencsétlen helyzetben van, where they're mixing fields. ahol keveri a területeket. And if they do that, they're going to hurt themselves and they're going to hurt society. És hogyha ezt csinálják, akkor bántani fogják magukat és a társadalmat. De szeretnek festeni. Do they want to paint primarily for beauty, to contribute beauty to the society, or do they want to paint primarily to contribute truth to the society? De elsősorban azért festenek, hogy szépséget nyújtsanak a társadalomnak, vagy azért, hogy igazságot nyújtsanak. If they want to paint primarily to communicate truth to society, Ha elsősorban igazságot akarnak kommunikálni a társadalom felé, and because society isn't maintaining them properly, és mivel a társadalom nem tartja fenn őket megfelelően, they are forced to do work in artistry, akkor rá vannak kényszerítve, hogy alkotó munkát végezzenek, then they are polluting the fields akkor beszennyezik a területeket, and they are hurting themselves. és bántják magukat. De akkor nézzük a baktákat. Everybody should be a devotee. Mindenkinek baktának kéne lennie. Szóval a Correct. természet nem változik. So devotees have been trained in the field of making art. Ugye vannak bakták, akik arra lettek kiképezve, hogy But they might be- művészetet... But they might be in the field of artistry. de lehet, hogy az alkotás területén vannak. But then for 20 years they were working in making art so that they will make a living. De tehát 20 éven keresztül arra voltak képezve, hogy azért végezzenek művészeti munkát, Do they- hogy fenntartsák magukat. Do they want to use art to make a living in order to make the world beautiful?
Okay. So, and then they become devotees after those 20 years. És, Okay. Being an artist. és Yes. aztán 20 év után bakták lesznek, miután már 20 éve művészek voltak. And then they start painting for truth. És akkor elkezdenek az igazságért festeni. Windows to the spiritual. Ablakokat a lelki világra. And they change the nature from being an art. It depends. If Akkor there's, megváltozik a természetük az alkotásból a Like gondolatok maybe- területére? Attól függ. I don't think that's true for this artist, but Én nem hiszem, hogy ezzel a művésszel kapcsolatban ez igaz there are lenne. some devotee artists who really don't care about truth. They only care about beauty. Tehát vannak olyan bakta művészek, akiket nem érdekel az igazság, csak a szépség. Even if they're painting pictures of Krishna. Még akkor sem, hogyha Krisnáról festenek képeket. So just by looking at the picture, we do not know whether the person who made that picture is an artist, is in artistry or in the art. Szóval csak azáltal, hogy a képet nézzük, nem tudjuk megállapítani, hogy az a személy, aki azt you'd have to know the festette, person. az most az alkotás területén, vagy a gondolatok területén van, és ez így van, ismerned kell a személyt. Like I said, my daughter is a Bharatanatyam dance teacher. Mint ahogy mondtam, a lányom, ő egy Bharatanatyam tánctanár, She's also a Gurukul teacher. egy gurukula tanár is, And of course, she's also a dancer. és persze táncos is. She's interested in beauty, Érdekli a szépség, but her main interest is truth de ami főleg érdekli, az az igazság, and teaching truth. és az igazság átadása vagy tanítása. And it's very interesting in her dance school. És nagyon érdekes a tánciskolájában. Her main focus is always on understanding the lila and the tattva. Amire főleg összpontosít, az az, hogy megértsék a lilát és a tatvát. I mean, she sees the technique as being a servant of that. És a technikát azt ennek a szolgálatában látja. And you can see in the performances of her students, És láthatod a tanítványainak a bemutatóin, like what she will often do in the music is she will record the English translation on top of the Indian language. a zenéjében például gyakran fölveszi az indiai nyelv fölé az angol fordítást. Her main interest is that the students and the audience become absorbed in Krishna and in truth. Tehát neki az a lényeg, hogy a diákjai és a hallgatóság, vagy a közönség az megismeri az igazságot, hogy elmerüljön But I Krisnában. can see other devotees who do classical dance are not like that. De látok más baktákat, akik klasszikus táncolnak, és ők nem ilyenek, It's about the art. hanem magáról, a művészetről szól. And the truth is second or third. És az igazság az másodlagos vagy harmadlagos. They don't really care if the audience understands what is going on in the dance. Nem igazán érdekli őket, hogy a közönség érti-e, hogy mi történik a táncban. I don't know what those mudras mean. It looks pretty. Nem tudom, mit jelentenek azok a mudrák, jól néz ki. It's a completely different mood. Ez egy másik hangulat. It's also valuable, but it's a very different mood. Az is értékes, de egy nagyon másik hangulat. Does that help at all? Ez segít? A little bit. Kicsit. Okay, good. Well, Van we'll egy have some millió more másik classes. kérdés. Okay, I want to finish this. What are our criticisms of people in the field of artistry? Milyen kritikák érik az alkotó területen dolgozókat? Selfish, hogy- puffed up. Oh, okay, for the performers. Hogy mondjuk az előadó művészeknél, hogy önző vagy és felfúvalkodott, tehát hogy így szeret szerepelni. Hogy Oh, nem- but that is the essence of this field is beauty and usefulness. Szóval ennek a területnek a lényege a szépség és a hasznosság. Úgyhogy ez So nem feltétlenül. how do neki. people criticize the workers in this field? They are, hogy kik, who criticize?
No. Hogy miért kritizálják What's our ezeket az criticism embereket. of the field? Magát a területet, mi a kritika, ami ezt a területet éri? They are not clever. Yes. Like that. Hogy nem okosak, nem hogy buták. Some more. Még valami? Yeah. Hogy szükség lesz valakire, aki anyagilag támogat. Yes. That you're too sensitive, okay? Too They're emotional. too sensitive, too emotional. What else? Oh, you're not interested in profit. Ooh. Hogy nem érdekel a Okay. profit. You're not interested enough in profit. I like it. That's good. Ez jó válasz. Yeah. You're not really producing anything. Hogy nem Okay. termelsz semmit. Vagy nem termel. You have to remember this is also your plumbers, your electricians, De emlékeznetek kell, hogy ezek a vízszerelőitek, meg a villanyszerelőitek is. the people who make the roads, Akik az utakat építik, people who pick up the garbage, akik összeszedik a szemetet, the receptionists at the business. egy üzletben a recepciós. What are our criticisms of this field? Mi a kritika, ami éri ezt a területet? Okay. Úgy just dolgoztok, working like mint slaves. a What rabszolgák. else? Low class, thank you. Hogy alacsony rendűek. Oh, wow. Hogy nem látják a nagyobb képet. I'm teaching this. It's working. Thank you. Thank you. Hogy működik, amit Okay, they tanítok. don't see the bigger picture. Nem látják Yes, a nagyobb excellent, képet. excellent. These are not systems thinkers. Excellent. Nem rendszerben gondolkodnak. Okay, careers in resources. Az erőforrások területén lévő. What are some careers in resources? Farmer. Mondjuk egy mezőgazdász, vagy egy... No, careers first, then Először a criticism. karrierek, utána One jön a step. kritika. You're jumping. Banker. Bankárok, Somebody else. Yes? Logistician. akik logisztikával foglalkoznak. Explain to me. What are they doing? Careers and... Couriers. No, that's artistry. Nem az Couriers is artistry. traders. If Or they're like- trading goods, yeah, that's in resources. But like the drivers, they're artistry. Not the drivers. Yes. Give me an example of what you mean. I mean, there is one windmill needs to be carried from one place to other place, But the trucker, that's artistry. but it's not trucker. There is another. Like the company that does that? Okay, so the company manager, like the person managing The logis- DHL, they're in artistry. In artistry. They're in Yeah, resources. okay. The truckers are in artistry. Szóval egy logisztikai cégnek a szervezése, meg az irányítása Yes, az Thank you. erőforrás, de mondjuk a sofőr, aki vezeti a DHL-nek a kocsiját, az pedig egy alkotó. Okay, what's the criticisms of this field? Milyen kritika éri ezt a területet? Selfish. Önző. That they are cheating. Well, that's if they're bad. Ez akkor, hogyha rosszul csinálják. But if they're good, what are the De ha jók. criticisms? She said exploitation. Oh, good. Oh, I like you. What was Oh, it? yes. What was it? See only money and not the people. Csak a pénzt látják, nem az embereket. Remember this for Thursday. Remember that. Emlékezz erre csütörtökön. Somebody else. What is the criticisms? Mi Yes. az? Greedy. Thank Mohók. you. Anybody else? Criticisms Még of this valaki? field. Kritika erre a területre? Yes, of course. I know that.
I know. De That's the whole mindezek point. a kritikák, ezek a természete Yes, a dolognak. yes. Igen, ez az egész Yes, lényeg. yes, you're too smart. Túl okos vagy. You're jumping to my purpose for why I'm doing this. Előre ugrasz, ahogy célik, hogy miért csinálom You're ezt. understanding my underlying motive for Te these érted questions. ennek a beszélgetésnek az hátsó motivációját. Why am I asking this question about criticism? Miért kérdezem ezt a kérdést a kritikáról? Because the dharma of one field is a dharma in another. Mert a dharma az egyik területen, az adharma a másikon. Yes. Okay? Government. What are some careers in government? Milyen karrierek vannak a kormányzásban? Well, give me specifics. De politika nem elég Somebody else. Come on, we have specifikus. 3 people answering the questions. Más is. A lawyer. Liars. Lawyers. Yes. No, I'm asking for careers. Most karriereket kérdeznek, You're all nem jumping to criticism kritikát. already. Tehát Lawyers. tehát mondjuk az ügyvédek, Yes, lawyers are in government. What other careers are in milyen government? karrierek vannak? At different ministers like Mindenféle education and minisztériumok, agriculture. miniszterek. Now that's a good example Ez of egy jó one példa. field helping another. Amikor az egyik terület segíti a másikat. If you're a minister of agriculture, you're in government, but you're helping resources. Amikor mondjuk egy mezőgazdasági miniszter vagy, akkor ugye a kormányzatban vagy, de segíted az erőforrásokat. What are some more jobs in government? Council. Yeah. Council, like mayors, like Yes, in the yes. council. Mayors, Tehát governors, polgármesterek, presidents. elnökök. Yes? A referee for a sport. Mondjuk egy sportban a referee is bíró. That would be Az a bíró, ugye? I'm really glad you brought that up. Örülök, hogy ezt felhoztad. That's a leader in artistry. Ő egy vezető az alkotó területen. Remember we said there are leaders in all 4 fields? Emlékeztek, hogy azt mondtuk, hogy minden 4 területen vannak vezetők. So that's a leader in artistry. Ő egy alkotó területen lévő vezető. Yes. Army general. Egy tábornok, The soldiers also. a katonák is, Security guards. a biztonsági őrök. Most soldiers. They should be. They're supposed to be. A katonáknak annak kéne lenni. They're supposed to be. Yes. Counselors, diplomats, yes. Diplomaták és tanácsadók. Okay. There's levels with the fields are big. Nagyok a területek, és vannak szintek. Yes. Somebody, well, if they're a secretary in the embassy, they're in artistry. Hogyha mondjuk egy, tehát nagykövetségen dolgozók közül mondjuk a titkár, akkor az alkotó területen lesz. If they're actually a diplomat, Ha egy then they're in diplomata, government. akkor a kormányzatban. Csak visszatérve a hadseregre. Well, Nem tudhatjuk, hogy minden... you're asking if an individual is in the wrong field. Minden katona a kormányzatban van-e, de te azt kérdezed, hogy egy konkrét egyén az a rossz területen van-e. The work of being a soldier is work in the field of government. De a katonaság munkája az a kormányzati területhez In our tartozik. modern society, A modern társadalmunkban we have many people who do a job without the proper mentality of that job. sok ember van, aki egy munkát annak a megfelelő mentalitása nélkül végez. That is lesson 4. Ez a 4. lecke. What happens when you work in a job that is not your dharma? Mi történik akkor, amikor olyan munkát végzel, ami nem a dharmád? So I have a devotee relative who used to be in the military. Van egy bakta rokonom, aki a hadseregben szolgált,
And one of the reasons he left És az egyik oka annak, hogy elhagyta, is that so many of the soldiers did not have the mentality of the field of government. hogy a katonák közül nagyon soknak nem volt meg a megfelelő mentalitása, a And kormányzati they were mentalitása. messing with the field. És hát így összekuszálták ezt a területet. So the truck driver in DHL is an artist. A truck driver in the military. No, not a truck driver. You said a soldier. No, soldier is fighting. There is artistry people who help the other fields. Tehát, hogy ezt nem úgy kell érteni, hogy akkor a sofőr a katonaságnál az egy kormányzati ember. Tehát minden területen vannak alkotók, akik segítik azt a területet, vagy ilyen kétkezi munkások. If I'm driving supplies for the military, I'm in artistry. Hogyha tehát ha viszem a dolgait a katonaságnak, If I'm fighting, akkor ez az I'm in alkotó government. területen vagyok, de hogyha harcolok, akkor a kormányzatban vagyok. Este vezettek, napközben meg harcoltak. Well, we all drive. Mindannyian vezetünk. I also drive. Én is vezetek. But what is their main job? Are they mainly soldiers or are they mainly assistants? De ők főleg katonák, vagy főleg ilyen kisegítők. Is that better? Ez így jobb? We'll get there. We'll get there. Értem, de majd We'll get there. eljutunk oda. We'll get there. Yes. Definitely government. Absolutely. What was that? Okay, you're talking about people in a field who haven't been trained in the dharma of that field. Szóval van olyan, amikor olyanokról beszélünk aki egy területen, akik nem lettek annak a területnek a dharmájára kiképezve. We'll look at that separately. Ezt We'll majd look at külön actually that we'll look megnézzük. at tomorrow. Majd holnap megnézzük. But the work itself is in government. De maga a munka az a kormányzatban van. Let's take out the person right now. Just the work itself. Mercenary is just somebody that fights depending on who pays him. So he's not related to the fight, to the battle itself. He's just related to who is paying him. Like a zsoldos, no? What field will it be? But he still is fighting to protect people. Tehát, hogy egy zsoldosról beszél, akit nem érdekel, hogy miért harcol, csak az, hogy valaki kifizesse neki, hogy harcol, de még mindig azt mondja, hogy azért harcol, hogy megvédje az embereket. A dharmic mercenary is only going to accept a job if it's for dharma. Tehát egy dharmikus zsoldos, az csak akkor fog elfogadni egy munkát, ha az dharmikus. You're looking at people who are not trained in dharma. Olyan emberekről beszélsz, akik nincsenek kiképezve a dharmában. Don't look at 2023 perversion. Ne a 2023-as perverziót nézd. We'll get to that. Majd eljutunk oda. Look at technically the job. Technikailag a munkát nézd. If I hire you to be a security guard for my business, Ha felbérellek, hogy biztonsági őrrel legyél az üzletemben, I'm asking you to work for justice. akkor azt kérem, hogy az igazságért dolgozz. I'm asking you to stop crime. Hogy állítsd meg a bűnözést. I'm asking you to protect the customers. Hogy megvédd a vásárlókat. Now maybe you don't actually have a mentality in government. Lehet, hogy neked nincs az a mentalitásod, ami a kormányzatban Then kéne. you're in the wrong field. Akkor te rossz területen vagy. Or maybe you have a mentality for government, Vagy lehet, hogy van az a mentalitásod, ami a but kormányzatban nobody van, trained you in the dharma. de nem képeztek ki a dharmában. So you're doing it wrong. Szóval rosszul csinálod. But the work is in government. De maga a munka az a kormányzatban van. So if I hire you to fight for my country, Szóval, hogyha felbérellek, hogy harcolj az országomért, it's the same thing. az ugyanaz. So you want to look at the job, Szóval meg akarjuk nézni magát a munkát, and then the mentality of the person should fit the job. és aztán annak a személynek a mentalitása az illeni kellene a munkához.
But we're going to look at that tomorrow. De ezt majd holnap megnézzük. Tomorrow we're going to look at the mentality of the persons. Megnézzük a személyeknek a mentalitását. And Thursday we're going to look at what happens when you're in the wrong job. És csütörtökön megnézzük, hogy mi történik, ha rossz munkát végzel. Right now we're just looking at the job. Most épp csak a munkát nézzük. So I'm happy that you're all so excited. Örülök, hogy mindannyian így izgultok. That you're thinking about Wednesdays and Thursdays Hogy classes already. Hogy már a szerdai és csütörtöki leckékre gondoltok. But we can't do all of that at one time. De nem tudjuk mind egyszerre csinálni. Okay, what are the criticisms of the people in this field? Szóval hogy kritizálják azokat, akik itt dolgoznak? Yes. Well, they're Nem elég demokratikusak. they're power hungry. Hogy hatalomvágyók. What else? Yes. Sometimes they are criticized because they are too lenient. Oh, but then you're criticizing that they're not doing their dharma. But the De criticism of the field. De akkor már azt kritizálod, hogy nem a dharmájukat végzik, szóval most magát a területnek a kritikáit nézzük. Cinikusak. Then you're saying they're not dharmic. Akkor But nem the field dharmikusak. itself. De maga lenyomnak They másokat. push down others, they overlord others, yes? Yes, yes. That Mindig a hatalom. they're interested in power. Szóval a hatalom érdekli őket. Yes? Oh, okay. They don't really care about the people. Again, just power or Vagy nem annyira- political. Igen. Is political used as a criticism? Használják ezt a szót, hogy politikus egy Oh, that's just political? Yes? magyarul. Manipulative? Manipulatív. Yeah, that's Yes? better. Okay. All right. What are specific jobs and ideas? Akkor a gondolatok területén mik a Yes. munkák? Historian and Történészek, filozófusok, linguists, nyelvészek, okay. Teachers, tanárok. but not teachers of how to fix your car. De nem akik azt tanítják, hogy hogy szereld meg az autódat. What? If they're teaching you the dharma of car fixing. Yes. Iskolai tanárok. What else? The doctors A should be. legtöbb a Most doktoroknak, doctors az should be. orvosoknak itt kéne lenni. Many modern doctors are not acting that way, but they should be. Sok modern orvosnak nem itt kéne lenni, de hogy nem itt van, de itt kéne, hogy legyenek. If they're teaching mathematics as truth, then that is ideas. Hogyha valaki a matematikát, mint igazságot tanítja, akkor az gondolatok. If they're just teaching you how to pay your bills and balance your checkbook, Hogyha csak azt tanítják, hogy hogyan fizesd be a számláidat és a csekk könyvedet, hogy vezesd, akkor az astrologers, yes, astrologers, priests, priests, yes, counselors, ilyen tanácsadók, vagy most kinds of therapists, counselors, yes. régészek, archaeologists, Yeah, most types of scientists, a legtöbb tudós, but not engineers. de nem a mérnökök nem. Okay, what's the criticism of this field? Mivel kritizálják ezeket a unmotivated? Yes. Nem termelnek you. semmit. Useless. Impractical. Impractical. Very good. Nem praktikusak. Very good. Unmotivated. All thinking Csak no action. gondolkoznak, Very de good. nem cselekszenek. Lazy. Lusták. Okay, yes. Not realistic. Nem realisztikusak.
What about proud, Büszkék, elitist? arrogánsak, elitisták, snobs. Yes. All right. Thank you. Köszönöm. Tomorrow we will look at what is the nature of the person in the field. Holnap meg fogjuk nézni, hogy mi a személyeknek a természete, akik egy bizonyos területen dolgoznak. So many of you were talking about this problem. Sokan beszéltetek erről a problémáról, What is the nature of the person? hogy mi a természete annak a személynek. And then Thursday we will talk about what if you are in the wrong place, És aztán csütörtökön arról fogunk beszélni, hogy mi van, ha rossz helyen vagy. which is a wow. And then Friday we will go through all 9 principles, És pénteken átmegyünk mind a 9 elven, not in depth, nem mélységeiben, because in this presentation, I'm with these in-depth classes today, tomorrow, Thursday, I'm not covering all 9 principles. mert ezekkel a leckékkel, amiben mélységeiben nézzük a dolgokat, nem fedem le mind a 9 témát. And Mind a also, 9 I elvet. want to remind you that the book is much more in depth. És emlékeztetni akarlak titeket, hogy a könyv az sokkal mélyebb. It's this thick. Ilyen vastag. And Rukmini and I have looked at, all of these questions and arguments. I think we've covered everything, I hope, please. És Rukmini és én ezt az összes kérdést és érvet megnéztük, és abban bízom, hogy mindegyiket lefettük. Kushima, thank you very much. And I don't have the Karrier Dharma book here yet, but I do have this book on Krishna meditations. Még nincs itt a Karrier Dharma könyv, de itt van ez a könyv a Krishna meditációkról. So these are 2 to 5 minute meditations Ezek 2-5 perces meditációk, based on the Gita and the Bhagavatam and Bhakti Rasamrita Sindhu. a Gita Bhagavatam és Bhakti Rasamrita Sindhu alapján. How to find Krishna in the trees and the birds and the water and your digestion. Hogy találjátok meg Krishnát a fákban, a madarakban, a vízben, az emésztésben. So these are 20 euros, which is I think 7,500 20 florins. euró, ami 7500 forint körül van. Thank you. And thank you for all of your questions. I'm sorry, some of them are for the other classes. De köszönöm a But thank you. kérdéseidet, vannak, ami a többi leckéhez tartozik. We have not really met before, but